hogy tudja minden gyógynövénynek, hol, milyen betegségnek, meg minden. Itt az első, az a masta gyógynövény, és az allergia gyógynövény, és az ugyanaz is egy növény itt a sivatagban. 3-szor naponta isznak az, ugyanaz, mint a teja, forró vízzel, és cukor nélkül isznak az, és az ebből allergia, vagy valami van allergia betegségnek, akkor az. Van még egy gyógynövény, az a másik, az a neve hárgel. És a hárgel az a vesekó betegségnek. Az is 2 vagy 3-szor naponta forró vízzel és isznak azt. A máshatóságra. Nem ismert fog. Na, itt van a sivatagi orvos, aki mindig itt van és tudja milyen gyógynövény, milyen betegségnek, meg tudja valami van itt a sivatagban, a gyógynövény akkor. Jól keresne nálam. Akkor az első az allergia, a vesekó, van még a hasmenés gyógynövény. Az a neve síh, és a síh, ha valaki megy a hasa, vagy a joma, akkor valami van, akkor az lehet használni, az a gyógynövény 2-szer naponta, és hát 3 napig is. De az jó illata. Homeopátia. Nem is tudom olyan. Minek van ilyen a tanárunk? Nem tudom. Akkor az a síh. Nem tudom beazonosítani. Van még egy gyógynövény, az a neve hárgel. És a hárgel, ha valaki faja a torka, akkor az is lehet használni. Ennek nem érzek semmit. Te jó. Ja, Te jó. az a hasmenéses, annak van illata. Csere? Csere? Mindjárt mondom. Akkor az van még egy beduin teja, itt van, és az sima teja, sivatagi teja, de az is nagyon jó a mája betegségnek. Aha. Nem semmi. Másnaposságra, igaz? Az itt nem ismert fogalmat. Biztos 3-4 feleséget itt, akkor Kis potenciál növelő. kell valami Viagra. Igen, sivatagi Viagra. Az a növény, az sivatagi fa, az a neve ben, és az a ben itt van a sivatagban, és csak 2 darab kajaval vagy tejaval, és egész éjszak, egész. Nem egy feleséggel, hanem a 4 feleséggel, 4 Nem mondod. Ez Egyipт Viagra? Sivatagi Viagra. A sivatagi Viagra. Természetes alapú. Van még egy nagyon híres fa, az a hanzal, az a fa, és ebből készítik az a krémet, és az a leghíresebb, a legjobb sivatagi krémet bont a rauma betegségnek. Igen? Ez itt nem is ismerős, már mit próbáljuk. Igen. És itt vannak reumások? Hát biztos. Nagyon erős. Sorban. Hű, de erős. Na. Nagyon erős. Jó, és az természetes, és csak ebből készítik az a rauma krémet. Van még a fejfejes krémet, az is természetes gyógynövény, az a neve amba, és ha valaki meg van fazva, vagy feje, akkor kenni kell ide a feje, meg ide, és... Aha. Ez mi ez? Kínai balzsam, fejfájás. És olyan, mint a kínai balzsam. De tök jó. Mint a rózsaolaj körülbelül, ugye? Igen. Nekünk a viagrámok kell. Meg 3 feleség. És ebből lehet vásárolni? Aha. Meg még 3 feleség. Ennek mi a neve még egyszer? Vény? Csoda gyökér. Receptre lehet? Van még egy sivatagi fa, az a neve swag, és a swag akkor régen és eddig az emberek szoktak használni az a fa, hogy takarítik a fog, kicsit marad a vízbe, hogy buha legyen, és 5 perc, 10 perc alatt akkor tiszta fehér lesz. De ha fehér volt a fog. Ha sárga volt, akkor sárga lesz, de legalább tiszta. Legalább, akkor az is swag. Jó, akkor ilyen növények itt vannak, meg krémeket, és biztos nincs kórház, de
ha itt van valaki, akkor segít az emberek, jó? Igen. Ha kell valami, akkor 35 fontot is a Júj Novénak, vagy a krémeket, ha kell valakinek, akkor itt van az orvos. Ő írja föl? Igen. Igen. Közgyógya? Közgyógyrecept. Viagra senkinek? De nincs probléma a férfiaknak. Jó. Egy feleség elmegy. Elég. Guido, hogy mondjam? Védekezés az? Védekezés? Hogy ne legyen baba, hogy ne legyen Igen. Arra gondoltam, pont. Van egy fa, de igen, van egy fa és az is szokták szedni, ha nem akarnak még. Fogamzáska? Valami, igen. Komolyan? Igen, van. Szedik a fát. Nem tudom. azt használja helyett. Nem semmi. Nagyon És ez mennyire bevált, vagy hogy mondjam? Hány gyerek az átlag egy család? Minimum 5. Akkor nem annyira. Egy feleség. Egy feleség. Akkor nem biztos, hogy annyira működik. 20 gyerek. Jó? Úristen. Kell valami, vagy mehetünk tovább? Most mehetünk, igen.